Hazafelé érdekelt, hogy mi történt a világban azzal, az Indexet hoztam be először. És hogy ez így eltűnik, nem tudom, hogy milyen lesz. Még sose volt ilyen, hogy nem volt Index az életemben. Az Indexben mi már nem szeretnénk tovább dolgozni. Kirúgták a főszerkesztőnket a héten. Nekem ez volt az a piros határ, amitől azt gondolom, hogy a továbbiakban nem tudom vállalni a munkát. Nincs másik! Nincs másik! Én hittem abban, hogy független híreket tudok olvasni, amiket nem kormánypárti orgánumok konstruálnak. Minden egyes információ, ami így a közélethez, meg a mindennapokhoz köthető, azt így onnan gyűjtöm be. Talán ez egyetlen olyan oldal volt, amely mindenkori kormánnyal szemben kritikus volt, és elért olyan embereket is, akik nem tagozódnak be határozottan egyik-másik oldalra. Úgyhogy kijöttünk ide nem a különböző pártok mellett masírozni, hanem a dolog miatt. Mit mondott meg Simicska? Hát az oda volt írva a híd lábához, meg egyéb. Én most ilyet nem ismétlek el. De mindenki tudja. De közben neki az Index kicsinálásában is volt szerepe. Hát persze. Mindegyiknek. Hát én nem azt mondtam, hogy a Simicska jó. Csak emlékeztetek mindenkit arra, hogy miért tartunk ott, ahol tartunk. És ő miért jött ki? Hát otthon meghalnék, hát megfulladnék. Szerintem aki magyar velünk van, most ezt kéne ide fölírni. Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Nem hagyjuk! Azt gondolom azért, hogy aki nyitott fülekkel, szemekkel jár ebbe az országba, tudja, hogy ez nem gazdasági átszervezésről, átalakulásról szól. Ez arról szól, mint amiről az összes többi médium, aki hasonló sorsa jutott az elmúlt évekbe. A cégháló háttér az szerintem nagyon sok embernek nem jött át, még én sem mondom, hogy teljesen átlátom, hogy most a tulajdonosi háttérrel pontosan mi történt. Azt látom, hogy a főszerkesztőt kirúgták és felállt a szerkesztőség. Ezt könnyebben átmegy, azt gondolom nekem is, bár én követtem a híreket amúgy is, de ez, mint látjuk, mindenkinek jobban látja. Az Index szerkesztőségéből több mint 70-en távoztak, több mint 70-en mondtak föl a mai nappal. Nyilván a bátor ember valamennyire utalás miniszterelnökünk szavaira, hogy a fideszes képviselők a ország legbátrabb emberei, és a 70 ember pedig utalás az Index szerkesztőségére. És hogy ők igazából a bátor emberek, akik meg tudnak egy ilyen lépést húzni, és nem azok, akik ellehetetlenítik az országban a szabad sajtót. Ők bátor emberek, és bátor embereknek egy hatalmas taps jár. Szeretnék titeket arra kérni, hogy tapsoljuk meg az Index szerkesztőségét. Hát ahogy elnézem, kénytelen leszek elképzelni, hogy nincsen Index, hogy lesz valami más helyette, vagy nem, azt nem tudom, de ma úgy látszik, hogy tovább Index nem lesz. Egy pici remény él bennem, hogy valahonnan valaki fog egy platformot teremteni ennek a szerkesztőségnek. Bízom abban, hogy lesz egy közösségi finanszírozása az Indexnek, de azért ez mindig bizonytalan, hiszen már most is azért hajtottak erre. Ha lesz, akkor marad az Index, ha nem, akkor nem tudom. Akkor már ennél nagyobb tüntetés kell. Amiben bele kell csomagolni mindent, bele kell csomagolni a Balaton elfoglalását, tehát hogy így akkor gyűjjünk össze többen.